Különleges produkcióval készültek ezek a gyerekek. A fiatalok a Bánki Donát utcai általános iskola diákjai. Számukra most új lehetőséget biztosít az intézmény, ugyanis felavatták a Konfúciusz tantermet. Közel 10 éve kezdtük meg a kínai nyelv oktatását itt az iskolában. Jelenleg 57 gyerekünk tanulja a nyelvet, nagyon jó eredményeket érnek el. Egy olyan korszerűen felszerelt informatikai eszközökkel megtámogatott tanteremről beszélünk, ami nagyon segíti a gyerekeknek az idegen nyelvtanulását, a kínai nyelvtanulását. Laptopokkal, tabletekkel, interaktív táblával, tankönyvekkel van felszerelve a terem, és ami nagyon fontos az, hogy nem csak a kínai nyelvet, hanem a kínai kultúrát is tudjuk ezáltal tanítani a gyerekeknek, hiszen majd látni fogják, hogy a tanterem berendezése is, a bútorzat és minden egyéb támogatja ezt a fajta tanítást itt az iskolában. Pécsen elsőként alakította ki ilyen tematikus termet. A tankerületi központ igazgatója szerint ez jó példa lehet más iskolák számára is. Nyilván a tankerületnek az a célja, hogy az intézmények, amelyek a tankerethez tartoznak, azok minél szélesebb palettát tudjanak biztosítani a gyermekeknek és ezáltal a családoknak is. És nyilván elsősorban az a fontos, hogy a gyerekeket a kultúrára tanítsuk meg, nem csak a magyar kultúrára, hanem európai kultúrára, és így akár a kínai kultúrára is, amely több ezer éves gyökerekkel rendelkezik, és végül is ez is csak megerősíti azt, hogy a magyar kultúrának milyen kapcsolódási pontjai vannak, és ezek a kapcsolódási pontok hogyan élhetők meg, és milyen lehetőséget tudnak így a gyerekek számára biztosítani a felnövekedésük után. A megnyitó alkalmával egyébként a tanterem tábla avatására is sor került. Ez egy fontos lépés a jövő generáció számára, véli a Konfúciusz Intézet magyar igazgatója. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy itt a pécsi köznevelés részeként szélesedhessen az a portfólió, az a paletta, amit részben a szülők, részben pedig a tanulók tudnak választani, annak érdekében, hogy majd a későbbiekben olyan szakmára találjanak, amelyik versenyképes tud lenni. Ma azt gondolom, hogy nem kell különösebben ismertetni azt, hogy Kína mi befolyással bír a napi világra, a napi életünkre, és ha valaki egy nyelvet, egy akár kínai nyelvet is birtokol, akkor egészen biztosan sokkal jobbak lesznek a szanszai, akár a továbbtanulásban, akár majd a jövőbeni szakmájában. Mi azt gondoljuk, hogy itt van még mit tennünk, ez egy nagyon fontos első lépés volt itt a Bánki Dunát utcai általános iskolában az első tanteremnek a megnyitása, de szerencsére vannak a sorban olyan újabb iskolák, akik motiváltak abban, hogy általános iskolaként vagy gimnáziumként, középiskolaként tovább vigyék ezt a stafétát. Az intézet kínai igazgatója úgy fogalmazott, ezzel az új tanteremmel egy komoly mérföldkőhöz érkezett az intézmény. Az intézet 2015-ös alakulása óta ez az egyik legnagyobb elért siker. Szerintem ez egy fontos mérföldkő. A gyerekek nem csak elméleti, hanem gyakorlati feladatokon keresztül is megismerkedhetnek a kínai kultúrával. Ez szerintem szükséges a minőségi oktatás fejlesztéséhez. De itt nem állunk meg, hiszen ez az első ilyen terem. Szeretnénk, ha a jövőben tovább bővülne ez a hálózat. A következő évben is tervezzük egy hasonló tanterem kialakítását. A Konfúciusz Intézetbe egyébként évente új tanárgárda érkezik. Idén olyan oktatókkal dolgozhatnak a gyerekek, akik mind a nyelvi, mind a kulturális ismereteket is első kézből adják át.